A Nappalok és éjszakák a világhírű orosz drámaíró Anton Pavlovics Csehov Sirály című művének harmadik és negyedik felvonása közt eltelt, mindezidáig ismeretlen 2 évet tárja a közönség elé. Kis Csabát, a színdarab szerzőjét és rendezőjét, Crespo Rodrigo kérte fel, hogy írja meg, vajon mi is történhetett abban a bizonyos 2 évben. Állandóan dolgozott, és most megérinti valami szerelem a Nyinában. Ott még akkor visszaszerzi az Arkadina, és akkor itt indul aztán a történet, hogy mi történik Moszkvában, amikor ez a lány megérkezik. Hogy kezdi ezt el, hogy mennyire engedi magát át ennek az érzésnek. Hogy kerül ebbe a hazugságba, hogy itt is, ott is. Aztán erre az egészre rájön az íróság, a figyelés. Tehát nálunk azt játsszuk, hogy ennek kapcsán erről a 2 nőről, erről a szerelmi konfliktusról ír egy darabot, amit elkezdenek próbálni. A színházigazgató a műben a sikeres írót, Trigorint játsza, akinek bár párja van, szerelmes lesz egy kezdő színésznőbe. Csehovnál csomó minden kint történik, és aztán bent beszélnek erről, arról, tehát Trepjov is, amikor fölbelöpi magát, az nem kint történik meg, hanem csak már azt látjuk, hogy kötözik a sebét, és beszélnek arról, hogy ezt miért csináltad. És itt több minden történik a színen. Tehát egy picit a másik felét mutatjuk meg, hogy ezek az emberek, azok a jelenetek, amik Csehovba kimaradnak, akkor milyenek lehettek volna. De természetesen nem Csehov utánzat, ez különálló darab, aki nem ismeri a Sirályt, annak is teljesen élvezhető. Trigorin párját, Irina Arkadinát Györgyi Anna játsza, akinek egyáltalán nem ismeretlen ez a karakter, mivel a híres színésznőt már korábban a Sirályban is alakította. A Nappalok és éjszakák azonban más, ebben sok titokra fény derül, a nézők jobban megismerhetik Irina életét. Csehovnál azért nagyon sok minden így nincs felfejtve, meg kimondva, ez egy titokzatosabb, itt pedig nagyon sok mindent megértünk, hogy miért ilyen ez a nő. Tehát a fiával való viszonyában, hát remélem jobban szerethető lesz talán egy kicsit úgy a végére. A Nappalok és éjszakákat legközelebb október 25-én kedden láthatja majd a közönség.